Ma országszerte újra nyitották az óvodákat és az iskolák alsó tagozatos osztályait. Hogy Cegléden mennyien ültek be az iskolapadba az alsósok közül, arról is lesz szó mai híradónkban, de előtte nézzük további híreinket röviden. Az új esetek alapján enyhül a járvány, még mindig magas az elhunytak száma. Nyitnak a templomok is, miséket már tartanak, Isten tiszteletek májustól lesznek. És újabb figyelmeztető táblák kerültek ki több bölcsőde és óvoda elé. A Ceglédi Városi Televízió hétfői híradóját látják, jó estét kívánok! Az új esetek alapján enyhül a járvány Magyarországon, a fertőzöttek száma csökkent az elmúlt napokban. Az elhunytak napi száma azonban változatlanul magas hangzott el az operatív törzs mai tájékoztatóján. A lazítások következő lépéséről még a héten dönthet a kormány, erősítették meg a tájékoztatón. Minden oltópont működik, attól függően nyílnak újabb helyiségek, hogy mennyi vakcina érkezik az országba, és az oltóbuszok is folytatják a tevékenységüket, számolt be az oltási folyamat aktuális állásáról az operatív törzs mai tájékoztatóján dr. Müller Cecília. Folyamatosan érkeznek tehát a vakcina szállítmányok, amint megtörténnek a szükséges vizsgálatok, ezek egyből az oltópontokra kerülnek. A mai napon érkezett 68.400 adag Moderna vakcina, részben a második oltásokra kerül majd felhasználásra, egy része pedig a budapesti háziorvos kollégák részére kerül majd kiszállításra. A holnapi napon várunk 248.040 adag Pfizer vakcinát, és még majd a héten érkeznek későbbiek során orosz, illetve kínai oltóanyagok is. Minél több ember kapja meg az oltást, annál kevesebb esetben talál a vírus a betegségre fogékony szervezetet. Így csökkenhet a fertőződések száma és javulhatnak az adatok, fogalmazott az országos tisztifőorvos. Dr. Müller Cecília arról is beszélt, még nem lehet pontos választ adni arra, szükség lehet esetleg harmadik emlékeztető rásegítő oltás beadására is. Erre vonatkozóan ugyanis nincs még elég adat és tapasztalat. Minden vakcina veszélyhelyzeti alkalmazásban került a piacra, így nem állt még elégséges idő rendelkezésre ahhoz, hogy a védettség időtartamát meghatározzák, fogalmazott. Nagyon úgy néz ki, hogy akár mind az 5 vakcinából is szükség lehet egy harmadik emlékeztető dózisra, és ennek még az időpontját sem tudjuk. Nem egyedüli lenne a koronavírus elleni vakcina ebben a tekintetben, hiszen szintén szó volt a hétvégén a kullancs agyvelőgyulladás elleni vakcináról. Azt is tudjuk, hogy a 2 alapoltást követően 3, illetve 5 évente ismételni kell, hogy megtartsuk a folyamatos védettséget. Az országos adatokat tekintve az elmúlt 24 órában 2680 volt az új fertőzöttek száma, és elhunyt 197, többségében idős krónikus beteg. A ceglédi adatok pedig azt mutatják, mind az igazolt beteggel találkozók, mind az igazolt betegek száma csökkent az elmúlt napokban. Ma országszerte újra megnyíltak az óvodák, és iskolapadba ülhettek az alsó tagozatos diákok. Cegléden az a tapasztalat, hogy nincs sok hiányzó. A legtöbb intézményben a gyerekek csupán néhány százaléka hiányzik. Az igazgatók tapasztalata szerint a kicsik már nagyon várták, hogy újra találkozhassanak társaikkal és együtt legyenek. Újra iskolapadba ülhetnek az alsó tagozatos gyerekek, és végre önfeledten szaladgálhatnak az udvaron is. Persze bizonyos higiéniás szabályok betartása mellett, de részben visszatért az élet az intézményekbe. A termekben nem, de a szünetekben, közösségi terekben kötelező a maszk a Táncsics Mihály általános iskolában, amint egy 400 alsós gyermek közül 25 szülője kérte, hogy a vírus helyzetre való tekintettel még maradhassanak otthon a kicsik. Így majdnem teljes a létszám. A gyerekek már nagyon várták ezt a napot, mondta az igazgató. Én az itt lévő osztályokat bementem, kérdeztem, hogy milyen a hangulat, nagyon örültek az iskola kezdésnek a gyerekek is, hisz itt vannak a barátaik, itt van a közösség, ahol szeret lenni, és nagyon boldogan jött ma iskolába minden gyerek. A református iskolában majdnem teljes létszámmal vannak jelen az alsósok. Csak 27 szülő kért az alsó tagozatban kérelmet,
az alsó tagozatba, hogy szeretné, hogyha a gyermekük otthon maradna. Más esetben van, hogy betegség miatt maradt otthon, tehát majdnem teljes létszámban tudtuk indítani az oktatást az alsó tagozaton. Itt a tantermekben és az iskola belső helyiségeiben kötelező a maszkviselés, viszont az udvaron szaladgálás közben nem. Az óvodák is újra nyitottak, már nagyon várták ezt a pillanatot, mondta Orosz Zoltánné, a Pesti úti óvoda vezetője. Viszonylag sok gyermekünk érkezett meg, természetesen volt, aki kéréssel fordult hozzánk, a vírushelyzetre való tekintettel még vannak félelmeik, otthon vannak gyesen, nem dolgoznak, meg tudják oldani, ezért kérték, hogy tekintsük igazoltnak az ő távollétüket, de zömében azt gondolom, hogy 90%-ában mind a két óvodába megérkeztek a gyerkőcök, és hát nagy örömünkre szolgál ez. Minden intézményben különös figyelmet fordítanak a higiéniai szabályokra, gyakran szellőztetnek és fertőtlenítenek, és betartják a maszk használatot is. A város más iskoláit és óvodáit is megkérdeztük, hányan maradtak otthon az újranyitásnál. A Szentkereszt Katolikus Általános Iskolában az alsósok mindössze 9%-a hiányzik. A Várkonyi iskolában a 470 alsós közül 29-en maradtak csak otthon. Az Örkényi úti iskolában pedig a gyerekek 40%-a jelent ma meg. A Széchenyi úti óvodában a 156 gyermek közül 133-an, a Lövész utcai óvodában 60%, a Szép utcai óvodában 90%, a Malomtéri óvodában pedig 60%-os a létszám. Az óvodák és az alsó tagozatos osztálytermek tehát újra kinyíltak, van viszont, ami éppen most zárult. Ez pedig az általános iskolák beiratkozási időszaka. A Táncsics iskolába 110 leendő elsős jelentkezett. A szülők online és személyesen is beirathatták a gyermekeiket. A Táncsics iskolában évfolyamonként 5 osztály van, 4 Cegléden és 1 Budai úton. A 4 ceglédi osztályból 3 tagozat és egy normál rendszerű iskolát, illetve osztályt indítunk. A tagozataink a frissen tavaly indult két tannyelvű, ahol éppen dupla jelentkezők száma, illetve a zenei és az informatika tagozatunk, ami megint csak nagyon népszerű, ott 27-27 gyereket tudtunk felvenni. A református általános iskolában pedig 4 osztályt indítanak szeptembertől. Az intézménybe 113 gyermek iratkozott be, minden szülő a Kréta rendszeren keresztül tette ezt, mondta Vas János. A Szentkereszt Katolikus Iskola 81, az Örkényi úti iskola egy osztálya 20 fővel. A Várkonyi iskolában pedig 113 fővel indul szeptemberben az első évfolyam. Vasárnap óta újra személyesen részt lehet venni a katolikus szentmiséken. Minden egyházmegye püspöke meghozta most már az erről szóló döntést. A maszkviselés és az előírások betartása azonban továbbra is kötelező marad. A református és evangélikus gyülekezetek várhatóan május elejéig még zárva tartanak. A gyülekezeti alkalmak így a nyitásig továbbra is az online térben zajlanak majd. Vasárnap óta ismét lehetőség van a katolikus szentmiséken személyesen is részt venni. Korábban 5 egyházmegye püspöke döntött úgy, csak online miséket tartanak. Múlt hét végére azonban minden egyházmegye a nyitásról döntött. Április 18-ától tehát az ország összes katolikus templomában tarthatnak nyilvános misét. A maszkviselés, a kézfertőtlenítő használata és a távolságtartás továbbra is kötelező marad. Többek között újraindulnak a csendes szentségimádási alkalmak, az ifjúsági misék és a jegyes kurzus is. A református egyházközösségek május 2-ára tervezik a gyülekezeti házaik, templomok megnyitását, így addig az időpontig az istentiszteletek, áhítatok, bibliaórák továbbra is az interneten lesznek elérhetőek. A nyitás várhatóan fokozatosan zajlik majd, ami eleinte csak a vasárnapi istentiszteleteket fogja érinteni. A Magyarországi Evangélikus Egyház püspökének javaslata alapján az evangélikus gyülekezetek is várhatóan május elején nyithatnak majd. Saját kézzel készített forgalomlassító táblákat helyezett ki László Ágnes és Varga Franciska 3 intézmény elé. A színes állatfigurás táblák a Dózsa György utcai bölcsödéhez, valamint a Szép utcai és a Deák utcai óvodához kerültek. A cél felhívni az autósok figyelmét arra, hogy a gyermekintézmények közelében a szokásosnál is körültekintőbben közlekedjenek. Lassíts, figyelmeztet a tábla a Deák utcai óvodánál. Az egyedi, mutatós, színes forgalomlassító egy kislányt ábrázol, kezében egy csigával.
Ugyancsak az út mellett látható egy labdás kislánya a Dózsa-György utcai bölcsödénél. Ez a tábla is arra hívja fel az autósok figyelmét, hogy körültekintően közlekedjenek. Ez a tábla pedig a Szép utcai óvoda bejáratánál található, ami ugyancsak a biztonságos közlekedést szolgálja. A táblákat László Ágnes önkormányzati képviselő és Varga Franciska megyei képviselő saját költségből, saját kezűleg készítette. Két szempontot tartottunk fontosnak, amikor eldöntöttük ennek a projektnek a megvalósítását. Egy, hogy ne terheljük a város költségvetését itt a pandémia idejére. Kettő, hogy mi is meg tudjuk valósítani a saját két kezünk munkája, és mondhatnám, hogy szívünk, lelkünk benne van, és kicsit visszatértünk a gyerekkorba, amikor alkottuk ezeket. Olyan szimbólumokat próbáltunk találni, amik a gyerekek szívéhez is közel állnak. Ezek nyírfatáblára készültek, és akrilfestékkel festettük őket, majd kaptak egy laklezárást. Reméljük, hogy ezért hosszú hónapokig fogják szolgálni itt a biztonságos közlekedést a különböző intézményeknél. Fontos tudni, hogy ezek nem kresztáblák, hanem figyelemfelhívók, viszont a szerepük fontos lehet a közlekedésben. A bölcsödék, óvodák és iskolák környezetében ugyanis a szokottnál is nagyobb veszélyben vannak a gyerekek. A táblák nem csak az autósokat figyelmeztetik, segítséget nyújthatnak a kicsiknek is a biztonságos közlekedés tanulásában, tette hozzá László Ágnes. Nagyon kicsi gyerekkortól el kell kezdeni a gyerekek oktatását a helyes közlekedésre, és talán ezek a táblák meg is valósíthatják ezt, hiszen a gyereknek ezek a kedves aranyos mesefigurák felkeltik az érdeklődését, és valószínűleg a szülőtől meg is kérdezi, hogy mire szolgálnak, és a szülő el fogja mondani, hogy az ő biztonságukra lettek ezek kihelyezve. László Ágnes elmondta, hónapokig készítették a táblákat, amiket a Várva Kft. Munkatársai helyeztek ki. Több mint duplájára nő jövőre az árvaellátás minimuma. A jelenleg 24.250 forintos minimum összeg nő 50.000 forintra január 1-től. Rövid híreink következnek. Magyarországon 55.000 árva vagy félárva gyermek jogosult árvaellátásra, amelynek átlagos összege jelenleg havonta 41.000 forint, az ellátás minimuma pedig 24.250. A jogosultak közül 42.000-en kapnak 50.000 forintnál kevesebb pénzt havonta. Január 1-től egyetlen árva vagy félárva gyermek sem kaphat havi 50.000 forintnál kevesebb ellátást, ami azt jelenti, hogy a most alig több mint 24.000 forintos minimum több mint a duplájára nő. A kormány reméli, hogy ezzel az intézkedéssel könnyebbé tudják tenni azoknak a gyerekeknek a mindennapjait, akik elvesztették egyik vagy mindkét szülőjüket. Mától a hónap végéig ingyen utazhatnak az alsó tagozatos diákok a helyi és helyközi járatokon. A Volánbusz ezzel szeretné kényelmesebbé és zökkenőmentesebbé tenni az iskolák újranyitását, és enyhíteni a családok kiadásain a mostani nehéz helyzetben. Az alsó tagozatos diákoknak elegendő a diákigazolványukat felmutatni, miután felszálltak a buszra. Az intézkedés 350.000 tanulót érint. Szokatlanul hideg van, így a hőszolgáltatók továbbra is fűtenek. Sok éves gyakorlat volt, hogy a távfűtési szezon április 15-ével véget ért. Ugyanakkor a hivatalos jogszabályban is rögzített fűtési időszak május 15-éig tart. Ez egyben a távfűtési szolgáltatók rendelkezésre álló időszaka is. A kinti hőmérséklethez igazodva, vagy eseti a lakóközösség által beérkezett igények alapján a szolgáltatóknak még majd 3 hétig fűteniük kell a lakásokat. A férfi kézilabda NB1 hétvégi fordulójában a mezőny másik Pest megyei csapatát, a Budakalászt fogadta Abonyban a cegrédi KKS együttese. A találkozón végig a vendégek vezettek, és végül biztosan nyertek. A mérkőzés első gólját a beálló Teleki dobta. Az 5. percben Radnics az üres kapuba talált, a vendégek ekkor vezettek először, majd 3-3-ig Juhász találatáig felváltva estek a gólok. A játékrész hátralévő részében a több mint 20 percben egyértelmű lett a Budakalász fölénye. Játékosai remekül védekeztek, a hatos vallal szemben lövő helyzetig sem volt egyszerű eljutni. Ha pedig igen, akkor sokszor mentett a végig remekül teljesítő kapus Váci. Vagy éppen a kapufa segített neki, mint Német két lövésénél is. Az NB1 góllövő listáját 119 találattal vezető Perisics a 11. percben talált először a kapuba, hogy azután még 7-szer, 4-szer büntetőből legyen eredményes. Fél időben 9-15 volt az állás.
Fordulás után tovább nőtt a vendégek előnye. A 42. perc elején Kis Bence talált be Kránic kapujába. Ekkor már 10 gól volt a különbség a csapatok között. Rengeteg, 5, illetve 7 volt a kiállítás, melynek hozadékaként Rotimot majd Dávidot is háromszor állították ki. A játékvezetők nem fukarkodtak a büntetők megítélésével sem. A Cegléd 5, a Budakalász 7 hetest dobhatott. A vendégvédelem oszlopainak kizárása után a ceglédiek már könnyebben jutottak a kapu közelébe. Így a szélső Zakics az utolsó 10 percben 4 gólt is dobott. Csökkent a hátrány, de a 10-ből 5 a végső Dudaszóig megmaradt. A végeredmény 22-27 lett. A kiesés elkerüléséért küzdő Ceglédi KKS-e tehát nem tudott pontot szerezni. A teljes mérkőzést holnap esti adásunkban tekinthetik meg. Ezek voltak friss híreink, friss híradóval holnap is jelentkezünk. Tartsanak akkor is velünk, viszontlátásra!